26. apríla bola organizovaná súťaž streľbe na asfaltové terče, ktorá sa konala pri strelnici miestneho polovníckeho zväzu a ktorá sa uskutočnila v rámci Slovenskej ligy. Április 26-án agyaggalamblövő verseny volt a helyi vadászszövetség lövöldéjénél, mégpedig a szlovák liga keretén belül. Súťažiaci z viacerých kútov celého Slovenska súťažili v streľbe na asfaltové terče vo forme skítu, ktorého podstatou bolo, že súťažiaci strieľali z pozícií uložených v polkruhu. Súťaž sťažil aj pomerne silný vietor, ktorý veľakrát menil dráhu terčov. O podrobnostiach súťaže sme sa pýtali tajomníka komárňanskej organizácie Slovenského polovníckeho zväzu. Az ország különböző pontjairól érkező versenyzők az agyaggalamblövészet úgynevezett skét formájában versenyeztek, amelynek lényege, hogy a versenyzők félköréves pályán lévő állásokról lőhettek. A versenyt nehezítette az elég erős szél, mely a korongokat néha eltérítette repülési útjáról. A verseny részleteiről Kocsis Vilmos mérnököt, a Szlovákiai Vadászszövetség komáromi járási szervezetének titkárát kérdeztük. Ez egy vadászsportlövő verseny, skíten, 4x20 korongra, tehát 80 korongra. Minden évben megrendezzük a Szlovák Vadászszövetség járási szervezete és az Izsai Vadásztársaság közös rendezésében. Ezen a versenyen részt vehet minden vadász Szlovákiából, tehát a versenyre benevezhet bárki, aki érvényes vadászjeggyel rendelkezik. A verseny magában, mint mondottam, 4x20 korongra van lőve, tehát 80 korongból van az értékelés. A szlovák ligába beleszámítódik, ezt évente kétszer rendezzük, most újabban az egyik forduló ma van, tehát április 26-án, a másik augusztusba kerül sor. Mindkettő beleszámít a ligába, ahol is az egész évben az 5 legjobb eredmény van értékelve Szlovákia viszonylatban, és a végén az összegzés, tehát ezekből a versenyekből tevődik össze. Az izsai lövölde megfelel az Európai Uniós szabványoknak, mondhatni, hogy jelenleg Szlovákiában az egyik legszebb lőtér, bizonyítja ezt a vendégek elismerő nyilatkozata is erről a pályáról, tehát mindenkinek nagyon tetszik, mind a résztvevők száma is bizonyítja, szép számmal összejöttek, és talán sikerül ezt a mai versenyt befejeznünk még időbe, de úgy néz ki, hogy nagyon el fog nyúlni az esti órákra. Hát a szél az mindenkor befolyásolja a koronglövés eredményeit, így van ez most is. Bizonyítják az eredmények, miután az első körben némely lövők remekeltek, a második körben sajnos gyöngébb teljesítményt tudtak nyújtani. Hát sajnos a szelet ezt mi befolyásolni nem tudjuk, úgyhogy mindenkinek meg kell birkóznia az időjárással is. Hát a verseny tétje különben 5 szép serleg. Organizátori mysleli aj na občerstvenie. Súťaž trvala až do večerných hodín a že to už nie je súťažou silných mužov, svedčí o tom nasledovný výsledok. Prvé miesto získala Monika Zemková z Piešťan, druhé miesto obsadil Peter Krchňavý z Veľkého Krtíša, na 3. mieste skončil Žigo Antal mladší z Komárna, 4. bol Andrej Štefeček a 5. miesto patrilo Jurajovi z Kukálekovi. Ételről és italról a szervezők gondoskodtak. A lövészet elhúzódott egészen az esti órákig, és hogy ez már nem csak a kemény férfiak versenye, mi sem bizonyítja jobban, mint az, hogy az első helyezést Monika Zemková Pőstjénből érte el. Második
Peter Kröhnyevi Nagykürtösről, harmadik ifjabb Zsigó Antal Komáromból, negyedik Andrej Stjefecsek és az 5. helyet Juraj Skukálek érte el. Igen.